Jó estét kívánok, sziasztok! Ez a Gyerünk Anyukám online olvasókör. Ének az Olvas Anyukámnak a kibeszélője. A Szívlapát című kötetet beszéljük meg Péceli Dórával, a kötet szerkesztőjével és irodalomterapeutával, illetve Zoltán Áron színművésszel, aki egészen konkrétan játszik ezekkel a versekkel, nem a színpadon, hanem a közönséggel együtt, egy helyen, egy szinten. Sziasztok, jó estét nektek! Jó estét, sziasztok! Sziasztok, jó estét mindenkinek! No, az van, hogy az Olvas Anyukám életében azt hiszem ledobtam a bombát. Azt megszoktátok, hogy mindig olyan könyveket hozok, amik egy picit feszegetik valamilyen szempontból a határainkat, vagy azért, mert annyira érzelmesek, vagy azért, mert annyira nehéz olvasni őket, vagy azért, mert azért nehéz nevetni, mert rengeteget kell röhögni közben, és hogy mindenféle műfajt szívesen próbálok ki. Ugye Dóra veled tavaly kipróbáltuk a novellákat, a Szevasz című 25 kortárs novellát tartalmazó kötetet, amit szintén te szerkesztettél, és akkor, mikor idén felhívtalak valamikor nyáron, hogy én annyira szeretnék verseket behozni, és hogy segíts már, légy szíves, akkor te gyakorlatilag felsikítottál, és azt mondtad nekem, hogy Szívlapát. Miért mondtad ezt akkor? Azon túl, hogy ez a szerelem gyereked, az egyik szerelem gyereked. Azon kívül, hogy ez abszolút szerelem gyerek, és amellett, hogy már jó pár éve jelent meg, mégis mindig ezt mondom egy ilyen helyzetben. Egyszerűen azért, mert annyi visszajelzést, annyi pozitív visszajelzést, annyi mindenféle szétterjedését ennek a kötetnek még nem tapasztaltam 25 éves szerkesztői tapasztalatom alatt. Tehát ez szintén akkor egy bomba volt, amit mi nagyon szerettünk volna akkor, amikor elkezdtem felépíteni a Tilos Azák könyveket, tehát a Pagonynak az ifjúsági könyvkiadó imprintjét, akkor már rögtön tudtuk, hogy mi akarunk majd egy ilyet. Ennek részben az volt az oka, hogy a Pagony maga egy Friss Tinta nevű gyerekantológiával indult annak idején, mint kiadó, tehát az volt az első olyan kötet, amit ők csináltak, és nem egy régebbi kötetnek volt a kiadása, és akkor döntötték el, hogy kiadót akarnak, és akkor rögtön mondtuk, hogy mi meg, hogy akkor majd itt csinálunk, hát majd itt a kamaszoknak lesz egy ilyen. De hogy ezt eltoltuk, mert hogy mindannyiunknak új terep volt, és én is azt mondtam, hogy picit még járassuk be itt a fogaskerekeket. Nekem is a nulláról építettük majdnem, vagy kicsit nem tudom, 3-ról, és több mint 3 év telt el, amikor úgy döntöttünk, hogy na most akkor meg fogjuk csinálni. Akkor még úgy volt, hogy meg fogjuk együtt csinálni a kortárs, azt nem mondtuk akkor ki, hogy kortárs, annyit mondtunk, hogy kamaszoknak verses kötet. És hát 2 év múlva jelent meg, egyszerűen azért, mert annyit mindent kellett tisztáznom magamban is ahhoz, hogy mit akarok adni a kamaszoknak. Aztán volt egy pont, amikor mondtam a többieknek, hogy ne haragudjatok, ezt csak egyedül tudom megcsinálni. És hogy ez nekem annyira frontos is, de egyébként fontos könyv, hogy hát 1 évig válogattam csak az alapszövegeket, amiből aztán leszűkült 150-re. De ezért ez egy nagyon nagy vállalás. 85 kortárs szerző szerepel a könyvben 150 verssel, és akkor ezt csak mutatom annak, aki még nem fogta a kezébe, hogy azért ez egy olvasható kötet. Ezt úgy értem, hogy ez az, amit bele tudok ejteni a ridikülömbe. Egyébként belefér egy egészen kicsi női táskába is. Szempont volt. Vihetem magammal, a kötészetileg szerintem bámulatos, mert az, hogy én ezt hurcolom már jó ideje, össze van firkálva, meg szét van posztitelve, és hogy még mindig nem esett szét. Szóval, hogy ez egy ilyen nagyon, nagyon jól felcsapható könyvlet, egyébként gyönyörű illusztrációkkal, a Dániel Andrásnak a rajzai szerepelnek benne,
És hogy itt most arra kötnék rá, hogy ugye ez 2017-ben jelent meg, te azt mondod, hogy kamaszoknak, és azt értem, hogy kamaszoknak, de 5 olyan ciklus van benne, ami nem tudom, nekem 45 évesen iszonyatosan sokat jelent, meg sokat mond, meg minden nap foglalkoztat, szóval a kamasság az nagyon fontos abból a szempontból, hogy ezt már kamaszok is tudják olvasni, de azt hiszem, hogy az életünk minden szakaszában nagyon jó találkozni ezekkel a versekkel, és Áron, te 2018-ban kezdtél el a közönséggel játszani ezzel. Azt elmeséled, hogy te hogy kapcsolódtál össze a szívlapáttal, és hogy ti hogy találkoztatok a szívlapát kapcsán? Igen, nálam is van egy előzmény történet, azaz konkrétan az, hogy én 16-17 évadban vagy tanévben kezdtem el kutatni a versmondást a Színművészeti Egyetem doktori iskolájában, és akkor így bevonzottam ilyen projekteket, és az egyik ilyen nagyobb bevonzás volt az, hogy Dézsi Fruzsina, aki azóta egyébként egy nagyon fontos drámaszerzőnk lett, és Gerencsér Anna, aki pedig televíziós műsorkészítő szakon volt a Színműn akkor, akik nagy kortárs költészet rajongók, és missziósan kortárs költészet terjesztők voltak. Ők kerestek, vagy hát így összesodort minket a sors. Ők akartak csinálni egy előadást azért, hogy a kortárs költészetet népszerűsítsék, én pedig akartam csinálni egy előadást azért, hogy a kortárs költészet versmondói aspektusát vizsgáljam, és hogy megnézzem azt, hogy miben más kortárs verseket mondani, mint a hagyományos verseket, vagy a klasszikus verseket. És akkor így ültünk le, találtunk ehhez egy pályázatot, ez a Manna Produkció és a Bethlen Téri Színház közös pályázata volt a Találkozások program keretében, ami azt tette hozzá, ami egy nagyon-nagyon fontos hozzátétel volt, hogy az volt a kikötése, hogy egy új darabot hozzunk létre, és amely kétszereplős, és a két szereplő között 30 év generációs különbség van. És akkor így... Neked Igó Éva a párod. És így lett Igó Éva a párom az előadásban, ami egy csodálatos inspirációt adott, hogy ott vagyok én akkor még pályakezdő színészként, és ő mint beérkezett nagyon komoly kvalitású előadóművész, és akkor így kezdtünk el közösen ötletelni négyen. És először olyan nagy pofánk volt, hogy azt mondtuk, hogy mi fogunk válogatni így a nagy egészből verseket, és akkor el is kezdtünk válogatni, és hát rengeteg munka, és akkor egyszer csak talán a Dézsi Fruzsina volt az, aki hozta, hogy gyerekek, ezt a munkát már elvégezték helyettünk, ne csináljunk olyan munkát, amihez nem értünk. Van egy kötet, ez kifejezetten erre való, amit mi akarunk csinálni. És akkor így a szívlapát lett az alapanyag. Nagyon nem bántuk meg. És ami még ebbe a részében fontos az alkotó folyamatnak, hogy rögtön az volt a feladatunk Évával, hogy olvassuk végig módszeresen a kötetet, minthogyha regényt olvasnánk, tehát hogy így 0-tól 100-ig, és válasszuk ki azokat a verseket, amiket szívesen elmondanánk. És akkor ezeket összegyűjtöttük, volt köztük némi átfedés, azok lettek a közös versek, és egyébként pedig nagyon szépen kiadta magát egy szép előadásra való versgyűjtemény. Hú, ez nagyon izgalmas. Erről még fogunk beszélni, erről az előadásról, mert már ez önmagában izgalmas szerintem, hogy egy verssel nem azt a kapcsolódást adjátok meg, vagy több verssel a közönségnek, hogy ő befogadó, hallgató és belül megélő, hanem hogy van egy interakció köztetek, és gyakorlatilag ebből áll az egész előadás, hogy ti együtt vagytok a versekkel aktívan, tevékenyen, de erről még majd beszélünk később. Egy picit szeretnék oda visszamenni, hogy amikor azt mondta nekem felsikítva a Dóra, hogy a szívlapát legyen, akkor én nagyon-nagyon lelkes lettem, és
és azt gondoltam, hogy hát miért ne, az olvasanyukámban eddig minden műfajt és mindenféle könyvet nagyon-nagyon jól tudtunk fogadni, és ennek a változatosságában nagyon-nagyon jól tudtak menni az olvasókörnek a tagjai. És képzeljétek el, hogy mikor bedobtam, hogy akkor ez a közös könyvünk most, akkor azt éreztem, hogy nekem tudnom kell, hogy állnak ők a versekkel. És akkor kérdeztem a Dórát, hogy mit szólna, hogyha megkérdezném, és azt mondta, hogy hát legyen, úgyhogy most ezt fogom megmutatni, mert hogy az olvasanyukám tagjai kitöltöttek egy nagyon rövid kérdőívet, és ebből kiderül az, hogy mi ebben a kis körben hogy vagyunk a versekkel, és egy picit szeretnék veletek erről beszélgetni. Mutatom nektek az egyik kérdést, az nyilván nagyon egyszerű, próbáltam nem befolyásolni őket a kérdés mienségével, hogy szoktál-e verset olvasni, és hogyha megnézitek, akkor tök izgalmas, hogy 30% azt mondja, hogy nem rendszeresen, és nem feltétlenül könyv formájában, hanem például, hogyha a közösségi médiában szembe jön vele egy vers, akkor azt szívesen elolvassa, és 30% pedig azt mondja, hogy szokott, de ritkábban, mondjuk havonta megnéz néhány verset. 20%-uk mondja, hogy ritkán, a rendszerességét nem tudja megmondani, és a másik két válasza nem igazán, meg a nem tudom megmondani, az 10-10%. De nekem az nagyon tetszik, hogy milyen izgalmas az, hogy mennyire sokrétű a kapcsolódásunk ebben a közösségben a versekkel, és hogy nincsen nagyon szélsőséges válasz, de az egyértelműen kijön belőle, hogy hetente kapcsolatban lennénk a versekkel, az nem jelenik meg. Nektek mit mond egy ilyen színes dolog, hogy mi kapcsol be ettől tőletek, hogy ezt sajnáljuk, ennek örülünk, ezzel van bármi dolgunk, vagy azt mondjátok, hogy na jó, hát igen, az, hogy nem szoktunk verset olvasni annyira, azért vagyunk mi itt, hogy ez változó. Mit vált ez ki belőletek? Mondjad, Áron. Nekem kapásból egy ilyen olyan visszajelzésem van, hogy az eddigi tapasztalataim alapján ez egy ilyen reprezentatív mintának tűnik. Tehát, hogy nekem ez az élményem úgy általában, amikor beszélgetek emberekkel, vagy így a doktori kutatásaim során méréseket is csináltam, és majd hozok majd a szívlapát kapcsán egy mérést én is, ami ehhez fog kapcsolódni, mert a doktori kutatásban ugye ezt az előadást elemeztem ki hosszabban, és akkor csináltam én is hasonló diagramokat, de így előjáróban azt elmondanám, hogy ez a vers olvasás, mint külön aktus, ez nem része az emberek életének, és ennek vannak kulturális gyökerei. Tehát, hogy ezzel úgy lehet úgy kicsit így visszamenni az időben, hogy ez hogy történt, és miért történt. És közben pedig vannak ilyen hullámok, tehát, hogy azért ez azért nagyon változó. Tehát szerintem az elmúlt 10 év során is így hullámzik. Bizonyos események jobban előtérbe hozzák a verset. Akár a Covid is egy kicsit jobban előtérbe hozta. Dóra, belőled mit vált ki ez? Hogy nagyon gyorsan be kell fejeznem a következő antológiát, és hadd jöjjön. Abszolút ez az első, hogy most már elég régen ülök rajta, megvan a koncepció, egy csomó minden megvan, de a befejezés nincs meg, de holnap megyek a könyvtárba, és még egyszer végig szövöm. Ez az egyik. A másik az, hogy irodalomterápián nagyon sok verset használok, és örömmel látom mindig, hogy milyen gyorsan meg tud törni az ellenállás azzal kapcsolatban, hogy most egy vers kerül előtérbe. És akkor mindig arra jövök rá, vagy azzal szembesülök, és azzal én nagyon szeretnék menni, hogy hogyan lehetne átadni azt a fajta örömet,
még szélesebb körökben. Tudom, hogy ez nem lesz, vagy ez nem lesz 50% napi versolvasó, de hogy az örömöt, hogy akár otthon egyedül, reggel, délben, este egy kávéhoz, egy vers, ahhoz tud mindenki kapcsolódni, és elképesztő szempontokat adhat egy napnak, vagy ízt adhat egy napnak, vagy hogy egy képzavarra érjek a kávénak, az, hogy ahhoz a kávéhoz milyen vers társul aznap, hogy annak a játéka, hogy hogyan jutunk ezekhez a versekhez, és én rögtön azt gondolom, hogy én akarok, hogy lehetne ehhez tenni, hogyan lehetne ezt átadni, mert ez egy olyan örömforrás tud lenni a hétköznapokban, vagy a hétvégéken, vagy az életben, ami, hogy úgy mondjam, kvázi ingyen van, és, és, és tovább lehet adni, és lehet róla beszélgetni, és hogy ez valami csodálatos dolog, hogy, hogy át lehet lépni azt a határt, hogy az irodalom egy tárgy, és a vers az egy elemezendő dolog. Mert nem a vers elemezendő, hanem a viszonyom elemezendő a verssel, és mint egy kis bombon, ezt lehet, hogy pont veled beszéltük. Tehát, Igen. hogy a vers az egy bombon, aki nem szereti a bombont, annak nem tudom, káposzta falat, vagy nem tudom, vagy egy jó marhahús darab. Tehát, hogy valami ilyenség, amiben ott van benne a világ egy része, és ott van benne az olvasó egy része. És ennek a kapcsolódása a nyelvbe vetett, vagy ebben benne létező tudás, és amit ezt azáltal a művészet létrehoz a nyelv által, és az mindegyikünkben benne van, és csodálatos úton lehet ezzel elindulni, kicsiben, nagyban, terapikusan, vagy csak egyszerűen azért, mert örömet jelent. De ez akkor jelent örömet, ha megkóstoljuk, hogyha nagy energiát teszünk Igen. ebbe bele. Igen. Nekem az szokott eszembe jutni, hogy nekem a nagymamámnak volt egy gyönyörű szép szekrénye, ilyen üveges szekrénye, aminek volt, tudjátok, ez a lenyitható része, ahol bent voltak a gyönyörű kristálypoharai. És ott csodálatos bombonok voltak bent, amiket soha nem lehetett megenni, de ki lehetett nyitni, és bombon illatú volt ez a szekrény, és én nagyon sokat olvastam gyerekkoromban, és egyszer nagyon vágytam erre a bombonra, és innen jön az én bombon hasonlatom. Nagyon vágytam erre, és megálltam egy verses kötet, ez egy Radnóti kötet volt a szekrény előtt, és kinyitottam, és beleszagoltam a bombon illatba, és ez annyira jó volt, hogy azt kívántam, hogy ezt mindenki érezze, aki Radnótit olvas. Nem tudom már a párhuzam miért született meg bennem, ez egy kiskamasz párhuzam volt, és én bezártam oda Radnótit a bombonok közé. És képzeljétek el, hogy pár hét múlva a nagymamám megjelent a Radnóti kötetemmel, hogy ezt találta a bombonok között, és hogy csak egy dolgot nem ért, hogy én hogy nem ettem a bombonokból. És hát, hogy igazából nekem azóta van ez a bombon képem, szóval, hogy nekem a versek tényleg bombonok, és hogy én minden szekrényt teledugok velük, meg minden élő közegemet és helyemet, a barátaim lakásaiban rendszerint elhagyok verses köteteket, szándékosan és nem szándékosan, mert mindig tele van a táskám 3-4 könyvvel, és valamit ki kell tenni, és az olyan jó érzés, hogy tudom, hogy ha eljutok ehhez vagy ahhoz az emberhez, akkor ott van egy olyan kötet, hogy a mosógépemen nekem mindig van verses kötet, most direkt idehoztam amúgy, hogy mi van a mosógépemet, és most például nekem Robert Burns volt a mosógépemen, amit egy antikváriumba vettem, és hogy nagyon jó érzés bekapcsolni a mosást, és a kezembe venni, és felcsapni valahol, mint egy játékot, és a másik a kávé hasonlatot, hogy nekem a darálandó kávém mellett is van egy verses kötet a konyhában, és akkor reggel nekem az a szokásom, én kotyogós kávét iszom, ezt bevallom,
és amíg a kotyogós lefő, addig nem vagyok hajlandó semmi más csinálni, mint mélázni egy szintén felcsapott kötet fölött, és ezek 1-2 percek, és azt hiszem, hogy amikor azt mondjuk, hogy a közösségi médiában van, nem tudom, 10 másodpercünk talán a figyelmünkre, akkor erre azt tudom mondani, hogy a vers sem kíván többet, mert vagy beszív az első pár sora, vagy nem szív be, és akkor viszont kiméletlenül tovább lapozok, és lehet, hogy majd holnap beszív. Szóval nekem a felcsapós bombom módszere az, ami nagyon-nagyon bejött az életbe, és nagyon-nagyon szeretem, meg ez, amit itt láttok is, hogy én szétposztitelem, és a szeretteim azt szokták csinálni, hogy olvasnak nálam egy verset, betesznek egy posztitet, és írnak rá egy üzenetet, hogy ezt olvad. Neked is olyan, és te mit posztitelsz, Áron? A kedvenceidet, vagy amitől nem akarsz menni? Hát én ilyenkor mindig ugye válogatok, tehát most ez éppen egy Vörös Sándor kötet, tehát hogy mindig az van, hogy ugye nekem a fő tevékenységem a verses kötetekkel az ugyanúgy, mint Dórának a válogatás, hogy olvasom, csak nálam a szempont az, hogy én, mint előadó, melyikhez tudok hozzá gondolni, hozzátenni valamilyen kifejezési elemet, és akkor ilyenkor mindegyiket megjelölöm, ami... Igen. És akkor én úgy szoktam maradni, hogy olvasom ilyen gyors olvasással a verses kötetet, és egyszerűen gyors olvasás során, amelyik beüt, az egyszer csak az lesz a lyuk a pajzson. És érdekes, mert hogy kíváncsiságból volt már, hogy ezt megpróbáltam felülvizsgálni. Hogy lehet, hogy csak akkor ütött be az a vers, és lehet, hogy más versek még jobbak, csak nem vettem észre, és nem igaz. Tehát, hogy így valahogy így van, tehát így a versekkel rezonálni lehet. Tehát, hogy olyanok, mint egy ilyen, mint egy másik ember, akivel így mondjuk egy házi buliban ismerkedünk emberekkel, és így van, aki egyáltalán nem izgat. Tehát, hogy így látom, hogy ott van, és mit tudom én, így elméletileg tök jó lenne vele is beszélgetni, de valahogy egyáltalán nem hoz lázba. És van viszont valaki, akivel feltétlenül akarok beszélni, pedig teljesen indokolatlan, de vele akarok, és akkor egy idő után ez így visszaigazolja önmagát, hogy igen, azért akartam vele beszélgetni, mert láttam rajta, hogy hasonló, nem tudom, dolgok hatása alatt áll, vagy ilyesmi. Ez egy szintiszta intuíció, amit mondasz. Tehát, hogy tényleg az, hogy mi tetszik, meg hogy mi fog meg, azt nem tudom megmagyarázni, meg biztos le lehet vezetni számokkal, meg biokémiával, meg a fene se tudja, hogy mivel. De hogy... Én le tudom vezetni a versnél is, számokkal, meg biokémiával is. Jézusom! Ez nagyon ijesztő! Én pedig azt mondom, én levezetni azt nem tudom, de azt, hogy azt nem tartom véletlennek, hogy kinek melyik vers tetszik. Tehát, de te ezt irodalomterapeutaként mondod most, nem? Nem szerkesztőként? Vagy mindkét énet beszél most? És, igen. Tehát ugye, amikor még a szívlapátot csináltam, akkor nem voltam irodalomterapeuta. Tehát ott erre még ez nem tudott volna hatni. Ehhez képest az irodalomterapeuta körökben legtöbbet használt kötet az a szívlapát. Tehát konferencián többen odajöttek csak azért, hogy mondták, hogy nagyon érdekes voltam ugye az előadásod, de azt mondta az egyik azt hiszem kollega, mert nem tudtam hosszan beszélni vele, hogy te arra születtél, neked az a dolgod, hogy ilyen antológiákat csinálj. Tehát, hogy tök mindegy, hogy egyébként ott előadtam, meg még ő azt mondta, hogy ez és köszönés, de gyönyörű jelenet volt. És nekem van olyan, hogy évekkel később más versek mozgatnak meg egy adott szerzőtől, vagy akár egy adott kötetből, de az nagyon ritkán fordul elő, hogy ami elsőre tetszett, vagy ami elsőleg bejelölődött, az kiesett volna.
Tehát, és Én is így értettem, ez igen, van, gondolom, hogy hozzáérik az ember egy másik vershez is, meg így jönnek olyan élmények, amik behoznak más is, de ami egyszer megvolt, az úgy meg tud maradni. és nagyon sok munka van mindannyiunknak abban, meg bárkinek, aki most hallgat minket, hogy ilyen biztonsággal megtaláljuk. Tehát nem tudom, hogy számok, de olvasottság az életben, teljesített szintek, most így a vicces értelmében, hogy ki merre ment, ki mennyi energiát tett az olvasásba, és persze ebben van szerencse, az otthoni indítatás, a lehetőség, hogy lehet egy szívlapát előadás, és ahhoz vannak emberek, akik azért dolgoznak, hogy ilyenek létrejöhessenek, kíváncsiság, de az, hogy én nemrég egy fiatal barátaimmal voltam egy házi buliban, ahol voltak nem bölcsészek is, és egy nagyon kedves fiatal emberrel beszélgettem, és mondta, hogy ő szereti a Harry Pottert, és akkor kérdeztem, mert azt én is, de hogy kérdeztem, hogy mit gondol a könyvek meg a filmek viszont, és mondta, hogy ja, hát a könyveket nem olvasta, és hogy életében még nem olvasott el egy könyvet, és nem is rá szándékában. És ez engem olyan nagyon mélyen felzaklatott, nyilván nem is tudtam teljesen jól viszonyulni, próbáltam semmit sem mondani, az épp olyan rossz. Ugye így inkább kérdezősködtem, hogy ez hogy alakult, és nem tudtam megmondani, de én se tudtam neki megmondani, hogy miért olvasok 7 éve. Tehát amikor megtanultam olvasni, onnantól miért gondolom, hogy ez a világ egyik legcsodálatosabb dolga, és azon belül a olvasás pedig. És rájöttem, hogy ezt nagyon nehéz átadni. Hát ez borzasztóan nehéz átadni, főleg, hogyha egy olyan környezetben van valaki, ahol erre nem lát mintát, vagy ebben nincsen kicsikori jó élménye, mert hogy a a Pagolynak egy szerkesztőjével beszélgettem erről, akit Csobod Lucának hívnak, és minden alkalommal a könyveink mellé ő ad gyerekkönyvajánlókat az aktuális közös olvasmányunk mellé, és most is válogatott gyerekverses köteteket. És akkor a Luca mondta azt, hogy amikor őt megkérdezik arról, hogy mit ajánl, hogy valaki ajándékba vigye egy kis gyerekes családba ajándéknak, ő biztos, hogy verses kötetet fog mondani, mert a versnek a ritmusa, a dallama az, ami behívja rögtön a gyereket, és olyan atmoszférát tud teremteni, amit semmilyen más szöveg nem tud megteremteni. És hogyha azért a korábbi generációknál nem biztos, hogy ez a fajta versolvasás, ilyen élményszerű versolvasás megjelent, de az, hogy ma erre van igény meg vágy, hogy olvassunk a gyerekeknek, akár bármilyen ünnep kapcsán most nem tudom, itt jön az advent, és hogy egy csomó csodálatos verses kötet van, amit gyerekeknek is lehet már olvasni, meg magunknak is, mert a gyerekversekkel annyira jó menni, és hogyha ezt együtt meg tudjuk élni, ahogy például én emlékszem, hogy a Szabó T. Annának az adventi verseit mennyit olvastam a kisfiamnak, és azt hittem, hogy nem is hallja őket, mert ilyen lefekvés előtti matatáskor olvasgattam őket, és akkor egyszer ropogott a lábunk alatt a hó, mikor mentünk haza, és elkezdte mondani az egyik verset, és arra a ritmusra lépett, ahogy én korábban olvastam neki. Szóval, hogy így iszonyatosan nagy jelentősége van annak, hogy fogjuk meg ezt az egészet, és én azért örülök, hogy az Olvasanyukám keretében beszélgetünk erről, mert szerintem anyaként sokkal több lehetőségünk van a versek megszeretésére, és a mindennapjainkba beékelésére, mint amikor még nem voltak gyerekeink, mert egy esti rituáléba, vagy egy reggeli ébredésbe is belefér ez a játékosság, és ez a kedvesség, és ugyanúgy a kortárs szerzőket illetően, mint a klasszikus, nem tudom, a mi gyerekkorunkban mantrázott költők sorait. Szóval, hogy szerintem
ha valamikor van arra lehetőségünk, hogy rákapjunk erre a bombonra, ami nem hízlal, viszont eltelít élményekkel, akkor ez az anyaság, és annak akár a picikori időszaka, akár az, amiben én most vagyok, hogy kiskamasz világba próbálok megbetenni verseket úgy, hogy a lakásban elhagyok könyveket, és különféle színes matricákkal és posztitekkel jelzem, hogy ebbe érdemes belelapozni, és a kisfiam is mondjuk belefirkál ezt, azt is választ magának, akár a szívlapátból. De mutatok nektek, hogy azt is megkérdeztem, képzeljétek el, hogy van-e kedves költőjük az olvasóinknak, akár mostani, akár az iskolás években, és most láttok itt sok nevet, és Pilinszky és Radnóti azért kapott fettelést, mert hogy őket többen is említették. Nagyon izgalmas szerintem az, hogy milyen aránya van a kortárs és a nem kortárs szerzőknek. Én nagyon örültem, hogy nagyon sok kedvenc szerzőm itt van, de hát nagyon sok nincs itt, de ezeket lehetetlenség felsorolni, de hogy szép, széles a repertoár, ami az én nagy szívfájdalmam volt, az pedig az, és azért vannak döldbetűvel szedve a Szabó Magda és a Szabó Térne, mert összesen 2 női szerző az, akit említettek, és ez nekem az olvasanyukámban mindig egy vesszőparipám, hogy na nem már, hát most na, szóval, hogy legyenek, halljuk meg, olvassuk a női szerzőket is, szándékosan nem mondok írónőt és költőnőt, mert azt nem érzem okénak, de hogy szóval, hogy olyan alulreprezentált a női jelenlét a költészetben, nekem az a megélésem. Ti ezt tapasztaljátok, vagy ez teljesen irreleváns? A kortárs fiatal. Nem. A szívlapát kötet esetében nem. Ez kevésbé érződik, de a nagy egész tekintetében igen. És a következő kötet, ami a Lehetnék bárki volt, ott meg még nagyobb arányú a női szerzőknek az aránya, de hogyha ma nézzük a kultúra, vagy az irodalmi folyiratokat, akkor a kortárs fiatal költészetben lehet, hogy egy icipicit túlzok, de nem nagyon, talán most meg is fordultak az arányok. Tehát most ott tartunk ezóta, hogy amit most válogatok, ott már arra kell figyelnem, hogy ne maradjon, tehát itt most nagyon, szóval most nem mondok a koncepcióról semmit, de hogy most már lehet arra figyelni, hogy hogy akkor most így 50-50 legyen, ahogy a kortársaknál, és hogyha mert lesz benne nem csak kortárs is, ott viszont továbbra is nagyon keresem a régi költőnők verseit, és lesz ebben olyan, aki még nem szerepelt egyikbe sem, ugye a szívlapátban nem is tud, mert abban csak akkor élő költők szerepeltek. Igen. Viszont ugye, aki még nem ismeri a Lehetnék bárkit, ott az volt már a koncepció, vagy az lett a koncepciója, hogy a 30 év alatti akkor élő költők, illetve hozzájuk társítva a klasszikus költők, akik már nem éltek, viszont nekik is csak a 30 év alatt írott verseik. Nyilván egy Petőfinél vagy egy József Attilánál ez nem volt olyan nagy kihívás, és annyira érdekes volt azt megfigyelni, hogy hogyan lehet 30 meg 26 év alatt egy teljes döbbenetes életművet létrehozni. Tehát, hogy nem lehet érezni egy Kései József Attilán, ami ez az utolsó kötete, hogy ezt egy olyan fiatal ember írta, tehát olyan mélységei vannak. Na, tehát, hogy egyébként még visszahoz, meg Áron is szeretne valamit láttam mondani az előzőhöz, hogy igen, hogy egyébként pedig és most akkor az irodalomterapeutainál, hogy olyan csodálatos volna az, hogyha magunkat tudnánk olyan komolyan venni, ha magunknak szeretnénk elsősorban bombonokat adni, ráadásul 0 kalóriásokat. Tehát onnan indul, tehát persze
az csodálatos és nagy lehetőség, amikor valaki anya vagy apa, és akkor a gyerekén keresztül éli meg, de én pont azt szeretném, vagy nekem ez egy ilyen nagy vágyam, hogy minél többen építsenek arra, hogy ha ők eszegetik ezeket a verseket, hogyha ő nekik élmény, hogyha az ő életükbe ez kivirágzik, akkor már nem csak, hogy a gyerekének tud adni, hanem a társának, a bárkinek, a barátjának, könnyebben eljön egy irodalomterápiára, mert nincs benne az ellenállás, könnyebben elmegy színházba, ahol versek hangzanak el, és egyáltalán valamiféle új ajándékot kap az élettől, hogyha még nem kapta meg. Áron. Csak arra szeretnék visszakanyarodni, mert szerintem az egyik legfontosabb dolog volt, amit mondtál, hogy az anya-gyerek kapcsolatban mennyire fontos szerepe van a lírai költészetnek és a versnek, mert nagyon hosszan kerestem tehát nekem a doktori kutatásomban az volt az alapfeltevésem, amiben láttam a probléma gyökerét, hogy nem tudunk verset mondani jól, előadóművészek, hogy nem tudjuk, hogy mi a funkciója a versnek. Nem tudjuk, hogy mi az eredeti funkciója. És azt a kérdést tettem fel, hogy miért fontos az emberiség számára, hogy egy ennyire bonyolult kulturális, ennyire sok vitát generáló kulturális produktumot, mint a lírai költészet fenntartson évezredek során át. És túl azon, hogy régészeti leletek bizonyítják, hogy 300 000 évvel ezelőtt már voltak dalok. Tehát, hogy ez sokkal régebbi múltra tekint vissza, mint azt gondolnánk, mert hogy az emberi létezés alapja a költészet. Én erre jutottam, és ahogy az emberiség fejlődése levetíthető az egyén fejlődésére, úgy az emberi mi voltunk kialakulása az anya-gyerek kapcsolódásban ott indul el, amikor egy finoman elindul egy kommunikáció először ugye a rezgések terén, aztán a mozdulatok terén, aztán a mimika terén, és megtörténik az a csoda, hogy egyszer csak a nyelv terén is. És a nyelv által való kommunikáció tesz igazán emberré minket. Tehát, hogy mert az, amivel úgy tudunk kommunikálni, ami nem az, mint az állatok kommunikációja, mert az állatok csak rá tudnak mutatni dolgokra. Ők is kommunikálnak, persze, hát ők is szeretik a kölykeiket, és ki is tudják fejezni a szeretetüket, ők is tudnak jelezni, hogy valami baj van, meg minden, de nem képesek úgy beszélni a dolgokról, mint az emberek. És ahhoz, hogy képesek legyünk olyan dolgokról beszélni, amik nincsenek itt most jelen, tehát nem tudunk rámutatni, hogy onnan jön a baj, vagy téged szeretlek, vagy nekem most fáj, hanem azt tudom mondani, hogy 300 000 évvel ezelőtt voltak már olyan dolgok, amik azt feltételezik, hogy dalok már léteztek. Ahhoz az kell, hogy szimbólumokban legyünk képesek beszélni. És ahhoz, hogy megszülessen egy emberben a szimbólumok értése, ahhoz az kell, hogy csecsemő korában az anyukája nagyon szépen együtt rezegjen vele, és rezgések által átadja, hogy egyszer csak megszólal, hogy mama. Egyszer csak, tehát, hogy először ez egy rezgés, ez egy teljesen biológiai dolog. És aztán szépen... Bocsánat? Nem, csak hozzáteszem, hogy ebben az érdekes, vagy nem, tehát hogy oda kapcsolódnék, hogy ezeket a rezgéseket már a magzati kortól, tehát nagyon hamar kialakul a hallás, és onnantól, hogy beszél, vagy mondjuk verset mond az anya vagy az apa még az anyatestében lévő magzatnak, azáltal elkezd tanulni a hangokat.
Tehát fantasztikus, ezt én az elmúlt 5 évben olvastam, és kezdtem ezt figyelni, hogy ez hogyan alakul. Tehát például azért tanul mondjuk egy kétnyelvű gyereknél, hogyha az apa is, meg az anya is beszél hozzá a saját nyelvén már magzati korban, sokkal hamarabb fogja megtanulni mind a két nyelvet, mert már ott képes lesz megkülönböztetni a különböző nyelveken különböző módon képzett hangokat. Ott elkezdi tanulni a nyelvet. Ugyanez a zenével, a verssel, és ahogy Áron mondja, először ezek csak rezgések, de utána, ahogy fejlődik a magzat, és fejlődik a hallása, egyre inkább el tudja különíteni egymástól a hangokat, és ezt már viszi ahhoz, abban, amikor kijön erre a világra. Én annyira szeretem ezt, hogy én veletek nem tudok úgy beszélgetni, hogy valamelyikünk ne rohanna el állandóan a könyves polcához, vagy ki a szobából állt a másikba, és itt tonna szemcipeljük a könyveket. Most mit vettél le a polcról, Áron? Most várjál, mert igen. Ez egy olyan kis kotta, vagy egy daloska gyűjtemény, amit Kodály Zoltán írt, többnyire Vörös Sándor versekre, de más költők is fölvonulnak benne, és ő neki az volt az elmélete, hogy ez a fejlődési út a zenében is ugyanúgy jelen van, és hogy az egy hang éneklése, ugye egy csecsemőnél van ez a ilyen tutulás, hogy ilyen így egy hangon így gagyog. Egy hang után jön a 2 hang, a 3 hang, a 4 hang, a pentaton skála, az 5 hanggal, a 6, 7, és egyre bonyolultabb dallamvilágokat jár be, és ő ezt építi fel, és így tanítja egyébként az éneklést, de hogy hozzak egy példát erre a rezgés átadásra, hogy nekem nincs saját gyerekem, de a unokahúgomat ezzel altattuk, és ezt a bátyám közösen, tehát ő is, meg én is, és nagyon érdekes, mert hogy ő emlékszik erre, most már iskolás, de emlékszik erre, hogy ez összeköt minket, mint testvéreket, hogy egy mélyebb férfi hang ezt énekli, hogy árnyék ül a falu dombján, 7 szál jegenye fa lombján, domb közt fülemüle hangzik, völgyben kicsi falu alszik. Aj, de szép! Ezt nagyon ajánlom mindenkinek egyébként ilyen a legkisebb korban, ha még nem a kamaszokról beszélünk a szívlapát kapcsán, mert ezek olyan könnyen áthathatóak, és nagyon fontos momentumok, és még amit akartam mondani ennek a szimbólum témakör kapcsán, hogy az ismétlés, mint költői eszköz, az egyik legősibb költői eszköz. És valahol még a posztmodern lírában is jelen van. Nem biztos, hogy olyan ősi formában, hogy tényleg megismétli a szavakat, hanem lehet, hogy a ritmusképlet ismétlődik, vagy lehet, hogy a dallam ismétlődik, vagy lehet, hogy a gondolat ismétlődik, gondolatritmus, de az adja a ritmust, az ismétlődés. És ahogy a kisgyerek ismételgeti ezeket a mondókákat, hogy lehet, hogy először nem is tudja, hogy miről szól. Nem tudja, csak a dallamát, a rezgését átveszi, és aztán egyszer csak jön az életben valami, hogy hopp, jegenye. És akkor életében először lát egy jegenyét, és akkor rádöbben, hogy eddig én, amikor ezt a dalt énekelgettem, akkor a jegenyéről énekeltem, és hogy milyen durva, hogy én már, nem tudom, 3 éve éneklek a jegenyéről, és az most egyszer csak ott áll előttem, és az egy fa, és egy hatalmas jegenyefa ott áll, és tehát, hogy is így minden nyelvi dolog így kapcsolódik egyszer csak. Gyönyörű. Egy belső képzetté. És ez nagyon érdekes, egyébként erről már Platón ír az altató, a bölcsődal elmélete kapcsán, hogy az egy egész társadalom épül így fel. Tehát, hogy ő aztán így a platóni államelmélet erre, az altatódalra épül fel. Hogy végül is, amikor aztán összegyűlünk és elénekeljük együtt a himnuszt,
akkor tulajdonképpen ugyanazt csináljuk, mint amikor az esti altatásnál ugyanazt a dalt énekli mindig a szülő a gyereknek, hogy akkor, amikor mi összegyűlünk, akkor ezt a dalt énekeljük együtt. Ez a mi közös altatunk, ami elringat minket egy idea világba, hogy egy nemzet létezik, ami egy idea. Tehát az semmi kézzelfogható nincs ebbe. Tehát, hogy ezt a fajta absztraháló gondolkodást kapja meg az ember a verstől, és így lesz képes gondolkodni olyan dolgokról is, amik számára nem tapasztalati valóságként jelennek meg, hanem valami elvont valóságként. Hozzáteszem, hogy ami a szívlapátnál nagyon fontos, és ami kamaszkornál szerintem a legfontosabb a világon, hogy a másik ember, mint olyan felfedezése, az is a költészet által válik lehetségessé. Azáltal, hogy eljutok nyelvi szinten olyan szintre, hogy ki tudom fejezni én magam, és azáltal, hogy én ki tudom fejezni a belső tartalmaimat, el tudom mondani azokat a dolgokat, amiket nehéz megfogalmazni, azáltal meg tudom érteni a másikat is. Ez csodálatos. Most azon tűnödöm, miközben hallgatlak, hogy mennyi mindent mondtál, meg mondtatok, meg mondtunk már arra vonatkozóan, hogy lehet része a mindennapunknak a vers és a dal, mert hogy a kettő között azért van átfedés, és hogy ez is, amit most mondasz, Áron, ez abszolút ilyen, amikor érteni és érezni tudom a másikat egy vers által, de azt is ide tudom kapcsolni, amikor mondjuk én benne vagyok egy helyzetben, és nagy érzéseim vannak, nagy fájdalmaim vagy örömeim, és nem tudom kifejezni, mert egyszerűen nem találom rá a szavaimat, mert nincsenek, vagy még nem éltem át valamit, és hogy szerintem, vagy legalábbis az én tapasztalatom szerint olyankor is egy mentő lehet egy vers, úgy intuitív módon, ahogy te mondod, Áron, hogy az ember megy, és akkor egyszer csak rábők, hogy ez az. És hogy tényleg én ezt olyan szívből tudom ajánlani, hogy amikor el akarok mondani a másiknak valamit, meg akarom osztani a nagy-nagy érzésemet, és nincsenek szavaim, meg nincsenek mintáim arra, hogy ezt hogyan csináljam, akkor csak el kell kezdeni verseket olvasni, és megtalálni a versek között azt a dallamot, vagy azt a néhány sort, vagy azt az egész költeményt, amit oda tudok adni a másiknak. És azt tudom mondani, hogy ebben vagyok most én, és gyere velem, vagy fel tudom neki olvasni, és ennél kevés intimebb, meg meghittebb pillanatot tudok, mint hogy anya a gyermekének, apa a gyermekének, gyermek a testvérének, gyermek a szüleinek, és felnőtt a felnőttnek a kapcsolódást a versen átadja. És ez is szerintem egy tök jó eszköz. Vagy hát én nagyon szeretem ezt alkalmazni azokkal, akik nekem fontosak. Azt mondjátok meg, mert azon gondolkoztam, hogy fogok én arra átkötni, hogy mennyire jó másképp használni a verseket, de hogy igazából végig arról beszélgetünk, hogy mennyire jó hétköznapian használni a verseket, és hogy mennyire jó játszani velük, mert amiről beszélünk, az végig játék, és hogy igazából ti hivatástudatból játszotok a versekkel. Dóra, te azért, amikor szerkesztesz, akkor hivatástudatból úgy játszol velünk, hogy az általad összeszerkesztett ciklusok után, és a könyv egésze után nekem az legyen az élményem, hogy Atya Úristen. Irodalomterapeutaként úgy játszol velem, hogy behozol a terápiás foglalkozásodra egy verset, és megdolgozod vele a szívemet. Áron, te pedig úgy játszol velem, hogy oda megyek a Víg szalomba, és akkor bemegyek, és akkor ott vagytok ti az Igóévával, és akkor születik meg igazából egy élő alkotás a közönséggel, hogy egy picit meséljetek már ezekről a játékokról, úgy, hogy azt most mondom el, hogy akinek kedve van, az jöjjön velünk a Víg szalomba, mert a Dóra megy 25-én, kedden, a 7-kor, az esti 7 órás előadása, és még van pár jegy, egyébként 2000 forint, tehát mindig hajlamosak vagyunk szomorkodni azon, hogy a kultúra mennyibe kerül, de hogy
2000 forintért lehet menni játszani az Áronnal, és akkor ott lesz meg az Igóévával, és ott lesz a Dóra is. Én meg megyek december 16-án este, szintén a Szívlapátra, és nagyon várom, hogy együtt játszunk. Szóval meséljetek már a ti hivatástudatos játékotokról a Szívlapáttal, meg a versekkel. Van egy nagyon jó humorú fogalom, amit egy irodalom elmélet, vagy tulajdonképpen nyelv oldaláról megközelítő kutató, Simon Gábor fogalmazott meg, és én ezt nagyon szeretem, hogy levezeti módszeresen, hogy idegrendszerileg, neurológiai, tehát effektíve agyi szempontból egy vers befogadása ugyanolyan élmény, mint egy extrém sport élmény. Oh. És nagyon röviden megpróbálom összefoglalni, hogy azért, mert hogy egy másik ember belső világával való szélsőséges szembesülés. Tehát ugye az történik, hogy ugye a lírai költészet arra képes, hogy a belső világot megfogalmazza nyelvbe, és akkor az van egy pont, itt van a költő, itt vagyok én, és akkor egyszer csak ez a pont, ami neki a belső világot, tehát nem az agyából fogalmazza meg a verset, hanem tehát tényleg a zsigereiből oda kivetülve, és az nekem a zsigereimre hat. És szélsőségesen szembesülök azzal, hogy az, amit ő lát a világból, az más, mint amit én látok. De mégis pontosan át tudom érezni. Mert a költészet eszközei, ezek a varázs eszközök, ami a ritmus, ezek az állványzatok, amikre épül a mondani való egy versben, azok megteremtik azt a hézagot az én elmémben és zsigereimben, hogy így egyszer csak így bent van a szívemben. És akkor egyszer csak így azzal szembesülök, hogy úristen, megrezeg az én saját világról alkotott véleményemnek az alapzata. Hogy eddig én másképp gondolkodtam erről, de hogy ez mennyire más is. És akkor felbomlik a világkép ideiglenesen valamilyen témában, és utána újra helyreáll, mert leteszem a könyvet, és azt mondom, hogy milyen érdekes volt ez a vers, de hát én itt vagyok, én nem ez a vers vagyok. Egy pillanatnyira azonosultam vele, de aztán azonnal ki is ugrok. És ez olyan, mint zuhanni a Vidám Parkban a gravitációval, és azt mondani, hogy úristen, meg fogok halni, süty! De nem haltam meg, mert csak itt vagyok a Vidám Parkban. Viszont megvolt a zuhanás élmény, a halál élmény megvolt. És de jó, hogy megvolt, mert ezt eddig nem tapasztaltam meg. Szóval ez a játék. És te így zuhantatsz a Szívlapát előadáson? Hát ezt nem tudom ezt mondani, hogy előadás. Hát igen, részvételi színházi esemény. Részvételi színház, igen. Nagyon hosszú, igen, de értem. Igen. Szóval, hogy zuhantok együtt? Igen, abszolút. És tehát, hogy rögtön azzal kezdünk, hogy van egy ilyen megérkezés játék, ezzel nem spoilerezek, hogy kap mindenki egy kártyát, amire az van írva, hogy szerinted mi a vers. És azt le kell írni. Ez egy belépőkör. És azt hiszem, ez egy ilyen tipikus foglalkozáskezdő dolog, hogy így egy témában mindenki mondja el az ő gondolatát, és mivel itt ugye sokan vagyunk, ezért nem tudják ezt elmondani, de mindenki leírja, és akkor aztán ezt nézzük meg, hogy ez hova, vagy változik-e, vagy árnyalódik, stb. És akkor utána szépen elkezdünk beszélgetni, és egyszer csak versek is elhangzanak. És akkor aztán egyszer csak megszakítjuk a versek folyamát, és akkor fölteszünk egy kérdést, hogy de emlékeztek-e, hogy azon a beszélgetésen az hogy volt? És akkor elindul egy beszélgetés már a közönséggel teljesen párbeszédbe, és akkor azt mondjuk, hogy jó, akkor ebből van egy játék, akkor most mindenki fogja meg azt a papírt, itt ilyen asztaloknál ülnek csoportokba, gyűjtsétek össze ezeket a szavakat, és abból csináljátok egy mondatot. Először csak mondatot írnak, aztán
hosszabb sorokat, aztán a végén már verseket is. És Hmm. olyanok is, akik soha nem foglalkoztak versírással, vagy nem is olvastak verset. Tehát, hogy volt olyan csoportunk, akik tényleg úgy jöttek, hogy na, a tanárnő elhozott minket kötelező ezébe, de egyébként utáljuk a verseket, ezekre a kártyákra olyan vulgáris dolgokat írtak, amiket most így nem is idéznék, de aztán egyszer csak mégis olyan versek születtek, hogy így akár így, hogyha nem tudnám, hogy ezek hogy születtek, akkor én arra tippelnék, hogy ez egy valamelyik kortárs magyar költőnek a verse. Szóval ilyen elképesztő gyors és spirálosan így magával ragadó élmény számunkra is Évával. Hát és azt gondolom, hogy ez a spirál folyamatosan beránthat titeket, hiszen 2018 óta játszátok. Igen. És hogy... 25, azt hiszem, vagy 30 előadás volt a Betlem-tériben, vagy vidéken, vagy bárhol, és aztán 2022 óta a Víg Színházban játszunk, és most lesz a 15. előadás a Víg Színházban. Nagyon szép, nagyon szép. Na Dóra, te hogy játszol? Én úgy játszom, hogy minden nap keresek egy kapcsolódást a verssel, a versekkel, a költészettel, az örömért önmagáért. Tehát most nagyon jó, hogy Áron mondta a zuhanást, mert az is tud lenni, de alapvetően én pedig azért olvasok folyamatosan, hogy fölhúzzon valami másik, hogy az éterbe kerüljek egy időre, és hogy a nap aznak legyen egy olyan pontja reggel, valamikor csak este, de gyakran reggel is, amikor egy picit megállok, és hagyom magam felhúzni, vagy aztán lezuhanni adott esetben, szóval azt azért nem mondom, hogy nem szokott bekövetkezni, és én nagyon rendszeresen járok felolvasó estekre, főként a fiatalokéra, de nyilván nem csak ott nagyon érdekes évtizedek óta megfigyelni, hogy hogyan indulnak pályák, és hova jutnak, és nagyon sokat szoktam fiatal költőkkel is beszélgetni, hogy ők hogy hol tartanak, mit gondolnak a világról, szóval nem csak a költészetről beszélünk, és van egy magántanítványom is, aki meg most nagyon ritkán szoktam elvállalni egyes tanítványokat, de hogy 15 éves, és hogy most figyelem, hogy mivel tudok ráhatni. Melyik vers tud ráhatni, ugyanis például egy egészen hihetetlen intellektusú fiatal emberről beszélünk, de neki, ha a vers nem rímel, akkor nem tudja befogadni. Tehát, és most elkezdtünk ezzel foglalkozni, mert hogy én amikor a szívlapát megszületett, ugye most jóval kevesebben írnak formába, a rímről nem is beszélve, hogy úgy mondjam, kiment a divatból, és viszont például ott kifejezetten ragaszkodtam ahhoz, hogy minél több legyen benne. Tehát, hogy mégiscsak vannak, akik a formát és rímet használnak, csak jóval nehezebb dolgom van, mint egy női szerzőt találni. Jóval nehezebb, ugye ez 100 évvel ezelőtt azt hiszem nehéz lett volna megjósolni, mert hogy másféle ritmus van, ahogy az életnek is nagyon másféle lett a ritmusa, úgy a költészetnek is nagyon más lett a ritmusa, és ezzel nagyon sokan küzdenek például, és mint látjuk, tizenévesek is, hogyha egy versnek nincsen formája, ha nincsenek benne klasszikus értelembe vett ismétlődések, rímek, de még az ismétlődés az azért a leggyakrabban azért az még most is működik, nem véletlenül, akkor sokkal nehezebben tudnak sokan kapcsolódni. És most egy nagy ajándék nekem ez, hogy tanítok, mert egy csomó olyan új szempontot kaptam, ahogy visszatérek én is megint
a rímes és a mindenféle időmértékes verselésekhez, amitől tényleg nagyon eltávolodtam. Én mindig szerettem, és mindig nagy vitáim is voltak a fiatal költőkkel, hogy mi még azt képviseltük, meg az én korosztályom költői azt képviselték, hogy aki nem tud formában írni, akinek nincs a kisujjában a szonett, vagy mindaz, ami a verselésről tudható nagyjából, az nem tud igazán nagy költő lenni. Nekünk mi így gondoltuk. Aztán hát erről most nem megyek bele jobban, de hogy ez nagyon érdekesen változott meg. És én ezzel tudtam menni, de most nagyon örülök neki, hogy egy picit foglalkozhatok megint a ritmussal, a rímmel, és egyáltalán ezekkel a költői eszközökkel. Az van, hogy én órákig tudnék veletek még beszélgetni, és ezt így folytatnánk, akkor szerintem még lekerülne egy 15-20 kötet mindannyiunk könyvespolcáról, és előbb-utóbb belekezdenénk abba, hogy váltva felolvasunk egymásnak, de be kell rekesztenem ezt a beszélgetést. Pedig még annyi mindent nem mondtunk el. Ugye? És tudod, mit kérek tőletek? Hogy csak egy-egy mondatot, vagy egy-egy üzenetet mondjatok arra vonatkozóan, hogy hogyan találjuk meg most a versünket, hogy ha innen valaki feláll ezután a beszélgetés után, akkor szerintetek mit csináljon? Kezdem én, hogy ne az legyen, hogy rátok dobok valamit, amihez én hozzá se tudok szólni. Hogy én azt kívánom, vagy azt vágyom, hogyha most hallgattátok ezt a beszélgetést, akkor menjetek oda a könyvespolthoz, és vegyetek le bármilyen verses kötetet. És ez lehet egy kortárs antológia, lehet egy szerzőnek az életműve, vagy lehet akár a gyereketeknek az általános iskolai olvasókönyve. Csapjátok föl. Csapjátok fel, és mindegy, hogy mi van ott, csak azt az egyet olvassátok el, és aztán csukjátok be, ne is gondolkodjatok rajta, csak vigyétek magatokkal az érzést, és nézzétek meg, hogy visszaköszön-e. Én ezt kívánom nektek. Én ígértem a beszélgetés elején azt, hogy a diagramjaimból én is hozok valamit. És ugye említettem ezt a szerinted mi a vers kérdést. Igen. És a Szívlapát előadások sorozatának első 25 előadásából, tehát ezeket végig ilyen kvantitatív módon végig elemeztem, és mindenféle százalékok jöttek ki, hogy hány százalékban az értelmi, hány százalékban az érzelmi dolgokat emelik ki a résztvevők. Meglepően egyébként meglepően nem fontos például a költő személye, amit egyébként nem csodálok, mert hogy itt a befogadó személye a legfontosabb. És az, hogy a vers ez egy eszköz arra, hogy jobban megismerjem magamat, és azáltal, hogy magamat megismerem, jobban megtaláljam a helyemet a világban, és jobban megtaláljam a kapcsolódási pontokat. És így, hogyha majd jönnek az előadásra a mostani nézőink, akkor ne befolyásolja őket ez, de ezt tettem ezekből a válaszokból egy meghatározást, és akkor azt elmondanám. A nyelvészetben létezik egy ilyen módszer, úgy nevezik, hogy népi kategória, ami nem kutatások alapján hoz egy fogalom meghatározást, hanem a befogadók visszajelzései alapján, ami szerint a vers meghatározása az így hangzik, hogy a lírai költemények legfontosabb sajátossága, hogy lehetőséget nyújtanak, eszközt adnak, általában rövid sorokba foglalt rímes, ritmikus formában, a belső érzelmek, gondolatok közvetlen kifejezésére, olyan módon, hogy ez nem csak az alkotó lelkére hat vissza, hanem a többi ember számára is használhatóvá válik. Köszönjük! És egy kifejezést még hagy mondjak egy számomra nagyon, nagyon meghatározó befogadás elmélet kutatótól, Hans Robert Jaussnak hívják egyébként,
aki azt fogalmazza meg, hogy jussunk el az élvezve értés és értve élvezés befogadói aktusához. Szép. Nem Köszönöm. gondoltam, hogy ma még Jósz is előkerül, de ha Áronnal beszélget az ember, akkor mindennek megtörténhet, és Bármi most nagyon megtörténhet. hálás vagyok, hogy Jósz is ide jött. Hú, örülök nagyon. Én azt javaslom, hogy kicsit hát a Jauszt ezt mindenképpen, illetve hogy azt érjük el mindahányan, és én pedig azt javaslom, hogy a Kriszta által javasoltat vigyék annyiban tovább, hogy azt az egy sort, két sort, vagy négy sort, ami abból a műből, abból a versből leginkább megfogta őket, azt írják ki maguknak a hűtő ajtóra, egy cetlire, egy mágnesre, vagy valahova, ahol látják, és újra el tudják olvasni, és hogyha éppen nem olyan helyen vannak, hogy tele van verses kötetekkel a polc, akkor pedig az interneten írjanak be egy olyan költőt, akit tanultak iskolába. Ezt azért mondom, mert nagyon sok olyan próbálkozó, versírás próbálkozás is van a neten, ami egy picit gyakrabban kerül elő, mint az igazán nagy költők, mert akárhogy is van, itt is van bizony mindenféle tudás, még akkor is, hogyha nem feltétlenül ez az időmértékes versés, vagy a szonett használatában játszik. Szóval azért javaslom, hogy olyat írjanak be, akiknek a neve itt esetleg elhangzott, vagy tanultak róla, mert hogy ott biztos a minőség, és annyi idő viszont tényleg nincsen, hogy újra szortírozzuk általában a jókat, meg a közepesen jókat, de bőven van remek költő magyarul, és remek fordítások régről és most is a neten. Tehát az nagyon javaslom, hogy minél finomabb bombonokat, minél több legyen benne a csoki, és minél kevesebb az adalékanyag, és nagyon finom legyen a tölteléke, és az is minőségi anyagokból legyen, mert azok jelentik az igazán nagy élvezetet. Pont. Köszönjük szépen. Nagyon köszönöm nektek a beszélgetést. Ma este a vendégem Péceli Dóra és Zoltán Áron volt, a Szívlapát kapcsán beszélgettünk a versekről. Nektek pedig azt kívánom, hogy nagyon-nagyon jó szemezgetést, és találkozunk a legközelebbi közös könyvnél, amit nem sokára elárulok ezen az adáson kívül. És hogyha van kedvetek, akkor játszatok velünk a színházban november 25-én és december 16-án várunk benneteket a Víg Szalonban, még van egy pár jegy. Dóra is nagyon jót fog játszani szerintem, nagyon kapható mindenféle játékra, és én is nagyon várom már, hogy hova jutunk ebben a közös alkotói folyamatban. Köszönöm még egyszer, hogy itt voltatok velem, és jó éjszakát mindenkinek! Mindenkinek jó éjszakát, sziasztok! Sziasztok!